Hát szia! Hát szia! Hello, kisfiam! Ja! Húha! Húha! Hát szia! Figyelsz? Igen? Igen? Igen, azonnal elalszik. Hát szia! Skubizzál, okosan, jó? Úgy. Jaj, hát kis mini. Te aranyos. Csak egy játékbaba olyan. Kis játékbaba. Itt van a szája. Nézd, hogy grimaszol. Szia. Kis picsfia. Rotyikának. Via. Mi van? Nagyon alszol? Kis gyűrött fülű. Ne várj. Kis gyűrött fülű. Ja, mekkora vagy? Rotyogtál. És hogy most hasonló van? Látszak itt előttasan. Hát vigyorogjál úgy? Vigyorogjál okosan. Vigyorogjál okosan. Itt van a puci. Úgy. Te. Hát szia. Vagy itt a térde. Alszó, de azonnal elalszol. Ott van a kis infúzió kezében. Na? Kis. Így, úgy, nézzé, okosan. Igen. Hello, integes. Úgy. Szia. Ráfeküdtél a szemedre. Hallod? Ja. Karszalagot, azt nem tudom. Böködik még a kezed? Igen. Megböködik? Megböködik a kezecskédet? Igen, kell. Igen, most látom a másik kisgyerekhez képest. Tényleg mennyire picike. Persze, pici. Nagyon kicsi. Nem baj, Melinda, nem kell ezen aggódni. Szabina is 2 kiló volt, aztán ki mondja meg, hogy koraszülött volt. 2 kiló született? Persze, koraszülött volt. Aztán, hogy motorozik mi? Térdtől leszél. Hát igen. És akkor ide van bekötve neki? Igen, a kis karjába. És az ilyen hajlékony, mint a Dami olyan szál, és ezen keresztül itt csak Látom, nyomja be a gép.
1 óra alatt 3,3 mm folyik le neki. Jó van. És Nem akkor baj, ebben hadd olyan menjen. anyagok vannak, hogy ami táplálja is, meg ami segíti fölépíteni neki a zsírsavat, a fehérjét. Kis picike. Hát jó van. Igen, Nem menjünk persze. nagyra. Meg aztán hamar az ilyen picik hamar behozzák, ám amikor már ugye elindul a súlya, akkor már. Aztán nagyon gyorsan behozzák, és 3 hónapos korára már nem is nagyon lehet észrevenni a különbséget egy 4 kilós, meg ő közte. Igen. Persze, ilyen, ezek nagyon ügyesek.